Nagyon megható, hogy megkaphattam ezt a lovagkeresztet, és én, aki lelki ember vagyok, és sok lelki dologban veszek részt, azt hittem, hogy olyan könnyen fogom majd venni, olyan egyszerűen fogom majd kezelni a díj átadását, és magam is meglepődtem azon, hogy mennyire megérintett, és mennyire mélyrehatólag itt belül megmelegített. Ennek sok oka lehet, az egyik az, hogy erdélyi gyerek lévén elég sokszor átéltem azt, hogy lerománoztak, és most itt 10 év szolgálat után egy igencsak magasrangú állami magyar kitüntetést vehettem át, ami valóban nagyon jól esett. Holott úgy érzem, hogy nagyon sokat kell még tennem ahhoz, hogy igazán méltó legyek rá, és meg is fogom tenni, amit tőlem telik. Annak örülök, hogy a gyülekezet szolgálatát és a gyülekezetben az én szolgálatomat így egy kicsit talán tengelybe tudjuk állítani, és többen felfigyelnek rá, többen észreveszik, és ha ez még adalékként hozzájárul ehhez a díjátadáshoz, akkor még jobban örvendek majd neki, és még inkább hálás leszek érte.